jobban. Ha ezt lecsukol, és nyitható akkor mind a kettő. Persze, hogy úgy kéne. Ja, azon már nem kell hunnyorognod, azért van ez. Visszamegyek a 25-ösre. Az a helyzet, hogy amikor odafigyelek, tehát amikor Az arra van, hogy itt van legyen. most jól van? Nem. Még passzol sorra. És így? Így látok, elég kell, így látom ezt a részt. Arrébb kell. Majd megnézem utána is hol van. Ez a rámétől egy centivel. Egy centivel.